Ez volt 2025 legparább videója. Az év 365 napján rengeteg minden történik. Jó dolgok és szörnyű dolgok egyaránt. A Para Channel a szörnyű dolgok tárháza, vagy mondhatjuk tárhelye. Nehéz megmondani a csatornán, mi volt a legbrutálabb téma, mert rengeteg volt. De most már ennyi idő elteltével kezdenek az emlékek fakulni, azonban van egy, ami még most sem ment ki a fejemből. 2025-ben a legfelkavaróbb és legfelfoghatatlanabb eset számomra Valeria Márquez brutális meggyilkolása volt, ami TikTokon sajnos végig élőben látható volt. Ez nálam egyértelműen kiemelkedett a sorból, és ennek a videónak az elkészítése is volt a legnehezebb lelkileg. Mai napig felfoghatatlan az egész eset, és még nincs meg a gyilkos sem, azóta pedig már 8 hónap eltelt. Egyet az aktuál parasorozatból még kiemelek, ez pedig nem más, mint az indiai repülőgép szerencsétlenség. Ezt is elég hátborzongató volt végignézni. Ezen kívül persze sok más brutális téma is volt, és persze sok olyan, ami nem lett a csatornán feldolgozva, vagy esetleg soha nem is találkoztam vele.